Egy kurva jó vizuál, bazd meg. Úgy az alatt a hegy oldalba, és közben hátulról világít, és így kurvára mozog az árnyékon, mint állat. Hát bazd meg beszarás. Ráflesseltél a húgyodra? Hát nem a húgyomra, az árnyékon, de kurva jó volt. Árnyékon? Ilyen ciklikus volt, állandóan visszatért tartalon. Láttam, hogy áttalálkoztam? Volt egy ilyen meló, hirdettek egy állást, jelentkeztem rá, de úgyhogy nem tudtam még .NET-ben programozni. Ez az ami kurva szar, de amúgy kibaszottul jó. Igen. Aztán így elkezdtem tanulni. Nem látszik semmi. Igen. Csak egy nagy sötét. Tudom, Csak egy nagy sötét fekete lyuk. Viszont az agyát vette. Aztán elkezdtem így .NET-be ügyelni, beírtak egy tesztet. Aztán így érte, hogy ez semmi tudással írtam egy ilyen 92 pontos tesztet a 95-ről. Igen. Ez tényleg ilyen nagyon könnyű volt. De most úgy volt, hogy ezen a héten hívnak, hogy mikor végeztem a tesztet. Én nem tudtam. Aha. De miért nem hívtak vajon? Nem tudom. Jelentkeztem másnapra, kb. Egy lett az eredmény. Mert ugye már alig lesz órám, aztán valamit csinálni kéne. Ja. Nekem még lesz. Nekem lesz 4 tantárgya. Még a szakdugával akarok haladni, meg a nyelvvizsgálat is valamerre előre szeretnék. Valami igen. Valami van. Ilyen kis üzesidékje. Hát, én nem tudom. Még egyelőre természetesen egyáltalán ilyen telefonon. Azok a látvány, hogy megégetik magát. Rátekeredik egy kamerát. Hagyjál már olyan szar vagy, Ez barna sírta. rohadt. Vajon Akkor rendes sörözni? hát nem tudom, hogy lehet-e választani, ha lehet, akkor a vandának van. Mert ilyen vandával arra jártam melegetni egy kor. Nem is, hogy Jaj, hát én még egy mit írtak? hát azt, hogy szedd el tőle az önéletet. Szedjél nekem őket. Ez mi? Szabadítsak már fel egy órát, hogy akkor beszélnék egy kicsit. Várjál, hogy ilyenek? Igazíts már meg a kábelt! Most kezdődik el a bujnak. Öntsük mindent a tűzre. Tűz! Tényleg most már elkezdte a dobos meg Kohóba, a mehet a meg kohóba. az énekes is valami. Valaki szóljon már az énekesnek, hogy kezdjen rá. Hú, várjál, azt akkor elírtam.